Bazd meg! A landoláson még finomítani kell. Vigyázat! Máskor egy kibaszott párnát ide lehetne tenni. Na? Meg is van! Felirat! Na? És akkor hogyan tovább? Nem sokára nagy valószínűséggel örökölni fogok egy hotelt apámtól. Ott esetleg ellakhatnánk. Ott mindenkinek saját szobája lenne nagy valószínűséggel. Kivéve te, Piramis. Mert a nagybátyám utálja a piramisokat. Nem és nem! Kizárt, hogy ezt az izét én beengedjem a hotelembe! Kingpin bácsi, ha jól tudom, még mindig enyém a hotel. És nem a tiéd. Az apád egy idióta volt, hogy téged is megtett örököséül. Egész nap nem csinálsz semmit, csak a gép előtt ülsz vagy lógsz a haverokkal. Neki legalább vannak haverjai. Illidari! Oda bent vagy? Takarodj már kifelé! Gyűlés van és mindenki rád vár! Ja, hogy már megint üvölt nála a zene. Illidari! Nyisd ki! Mindjárt, várjál! Úristen, ezek már megint itt szerencsétlenkednek. Ciao, Clay! Nos, lenne valakinek valami értelmes, észszerű ötlete, mit is csinálhatnánk? Tedd le a kezed, Illidari. Nem fogunk skinelni. Te is tedd le, Piramis. Úgy se érteném, hogy mit mondasz. Mit szólnál ahhoz, ha a Silent Hillben csinálnánk valamit? Aha, nem is rossz ötlet. Ja, jó lesz ez. Isten hozott titeket Silent Hillben. Velük nem kell foglalkoznotok, ők csak statiszták. Még lélegzem,
szívják előlem. Boldog ember lettem, a végén ez lett belőlem. Nos, mivel megvolt a HD minőség, gondolom mehetünk a kórházba. Szállj el, kismadár, nézd meg, hogy merre jár. Mondd el, hogy merre járhat ő. Nem sokára nagy valószínűséggel örökölni fogok egy hotelt. Mi az anyád van ide írva? De Hex! Az apád egy idióta volt, hogy téged tett meg örököséül. Téged is megtett örököséül. Nem. Tudom, de jó hangzik. Nem mi? Hogy téged is megtett örököséül. De nem csinál semmit, ez így nem jó! Hát milyen hangja van már meg? Hát öcsém, hát kifekszem tőle, hogyha meghallanám, hát hallod? Na nézzük. Az apád egy idióta volt, hogy téged is megtett örököséül. Nem csinálsz! Jó, megvan. Nos, lenne valakinek valami észszerű ötlete, mit is csinálhatnánk? Üdv! Üdv! Silent Hillben! Ezek a katonák csupán személyi védelemre kellenek.